Nemrég egy Facebook körmös csoportban találkoztam egy felvetéssel, vagy kérdéssel, hogy nem esetleg csak valami marketing kamu ez a TPO-mentesség, és hogy senki nem tudja ennek a szabályozási hátterét, és kilátta erről a törvényt és egyebek, mert hogy lehet, hogy nem is létezik, és akkor ez csak az egész így ki lett találva, és megint csak a cégek valamit így rázúdítanak a piacra, ami miatt majd el lehet adni mondjuk a TPO-mentes címkével és jelszóval ellátott termékeket. Úgyhogy gondoltam, hogy erre referálok gyorsan egy rövid videóban, és megválaszolom ezt a kérdést, hogy ez most csak marketing kamu, vagy tényleg létezik ilyen szabály, aminek majd eleget kell tenni. De előtte nagyon röviden, hogy akkor mi is ez a TPO, aki esetleg még nem tudná, tényleg csak nagyon röviden, ugye a TPO az egy, én úgy szoktam nevezni magyarul, hogy fotó megkötő anyag, angolul photo initiator. Ennek a lényege az, hogy a UV és letfény alatt kikeményíti a terméket, ugye ezek jellemzően zselé alapú, tehát oldószer gyanta alapú termékek, géllakok, műkörömzselék, akrilgélek. Ugye ez a polimerizációs folyamat, amelyet elősegíti a TPO, mint fotó megkötő anyag. Egyébként többféle fotó megkötő anyag van, de a gyártók jellemzően azért szeretik a TPO-t, mert UV és letfényben is nagyon jól kiköti az anyagot, és a másik dolog, ami miatt kedvelik, az az, hogy kevésbé sárgít, mint jellemzően a többi fotó megkötő anyag. Jó, tehát ennyit a TPO-ról, de akkor válaszolva a kérdésre, hogy van-e ilyen szabályozás tényleg, vagy ez most csak valami kamu? A válasz az, hogy van, ez nem kamu. És ezt most fel is olvasom nektek egész konkrétan, ha nem haragusztok, mert azért nem jegyeztem meg így a rendeletszámokat, de azért elmondom. Ami nagyon fontos, hogy ez nem törvény, hanem rendelet, illetve talán nem is olyan fontos, ez csak jogi fogalmi kérdés, de azért gondoltam, ezt is elmondom. Ugye a kettő között van különbség, minden esetre a szabály a szabály, tehát rendeletekről beszélünk. A lényeg az, hogy 2024 január 5-én, tehát tavaly január 5-én az Európai Bizottság elfogadta a 2024/197-es felhatalmazáson alapuló rendeletet, amelyet egyébként 2023. október 19-én rögzítettek, és amely módosítja a 1272/2008-as EK rendeletet, bizonyos anyagok harmonizált osztályozásával és címkézésével kapcsolatban, mely módosítás kimondja, hogy a TPO, vagyis trimetilbenzoil difenyl foszfinoxid, ugyebár CMR, azaz reprodukciót károsító 1B kategóriába kerül átsorolásra, és ezáltal ez 2025. szeptember 1-től hatályba is lép majd az Európai Unióban. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ez a rendelet már most is érvényben van, de hatályba csak szeptember 1-től lép. Ugye ez is egy jogi különbözőség, valami lehet érvényben attól, hogy még nincs hatályban, de a lényeg az, hogy hatályba lépést követően kell majd alkalmazni a gyakorlatban ezt a szabályt. És ugye a besorolás megváltozásával a TPO felkerült a tiltott összetevők listájára, ami a 1223/2009-es Európai Uniós kozmetikai direktívának a második számú mellékleteiben vannak listázva. Na most, ebből látszik az, hogy ez nem egy marketing kamu, tehát ez tényleg így van, ezzel foglalkozni kell. Mi is természetesen rajta vagyunk a témán, mint gyártó, mint műköröm alapanyag gyártó cég. Ami viszont TPO esetben marketing kamu lehet, és emellett azért nem akarok szó nélkül elmenni, az az, hogy fontos tudni, hogy a TPO mentesség, mint olyan, az csak olyan termékek esetén értelmezhető, ami UV vagy letfényben köt meg. Ugye pont azért, mert ez egy fotó megkötő anyag, ez az összetevő, tehát semmi keresnivalója olyan termékekben, amit nem UV vagy LED lámpa alatt kell megköttetni. Tehát például egy fixáló, egy primer, vagy mit tudom én, egy körömágyolaj, vagy teljesen egy fertőtlenítő, bármilyen folyadékról beszélünk, alapvetően nem tartalmaz TPO-t, így természetesen rámondhatjuk, hogy TPO-mentes, csak ez egy marketing bullshit, mert ennyi erővel a PC monitorra is rámutatható, hogy gluténmentes. Hát persze, hogy az, mivel nincs benne gluténbakker. Tehát, hogy esetleg, ha ilyen kommunikációval találkoztok, akkor tudhatjátok, hogy mondjuk az adott márka nem annyira van képbe ezekkel a dolgokkal. Hozzáteszem, hogy amióta elindult a biztonságos műköröm alapanyag programunk, ilyen jellegű kommunikáció már nem annyira lelhető fel a piacon, hála Istennek. Valószínűleg hát fogalmazunk úgy, hogy kevésbé nem is tudom, kevésbé informált márkák is megkapták a tudásanyagot mondjuk a videóink révén, és akkor rájöttek, hogy ja, hát akkor erről nem szabadna ilyeneket mondani. Na mindegy, a lényeg az, hogy örülünk ennek, mert transzparens és átláthatóbb a piac, úgyhogy ez egy közös érdek volt. Na, azt remélem, sikerült megválaszolni a kérdést, tehát röviden összefoglalva, van ilyen szabályozás, érvényben is van, ez egy létező rendelet, 2025. szeptember 1-től hatályba is lép, úgyhogy igenis kell vele foglalkozni.
Jó kérdés lehet viszont, hogy mit csinálj azokkal az anyagokkal, ami mondjuk TPO-t tartalmaz, de 2025. szeptember 1 után még ott lesz a fiókodba. A következő videómban erre is válaszolok.